Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofonnál Király Tamás, ez pedig a Világóra mai adása itt a Hit Rádióban. Azonnal kezdünk, és mondom, hogy milyen témákkal jövünk, előtte azonban arra kérek mindenkit, hogy ha még nem tették, iratkozzanak fel a Hit Rádió csatornájára. És akkor a témák: a hétvégén szombaton nagyszabású tüntetést szervezett Magyar Péter, akinek nem sokára politikai mozgalma is nyilvánvalóvá válik. Úgy tűnik, hogy indulnak az európai parlamenti választásokon. A tüntetésen ott volt Nagy Attila Tibor politológus, a helyszíni benyomásairól kérdezzük először. Aztán itt lesz velünk Tarlós István, Budapest korábbi főpolgármestere, aki szerint rossz a Fidesz kampánya, a Szent Király Alexandra kampánya, aki ugye a Fidesz főpolgármester jelöltje, ugyanakkor Vitézi Dávidhoz is volt egy-két keresetlen szava. Tarlós István interjú részlet következik, és a mai világórát Hak Péterrel fogjuk zárni, az ELTE tanszékvezető egyetemi tanára a frissen nyilvánosságra került törvényjavaslatról fog beszélni, miszerint az igazságügyi miniszter a jövőben belenézhetne a folyamatban lévő ügyészségi és bírósági határozatokba, hogy van-e ennek köze a Völler Shadow ügyhöz, illetve Magyar Péter által nyilvánosságra hozott hangfelvételhez, és hogy milyen rendszer szerint működik ma az ügyészség, ezt kérdezzük Hak Pétertől. Ezek tehát a mai témáink, azonnal kezdünk, tartsanak velünk. A rendőrség szerint 250 000, Magyar Péterék szerint 400-500 000 voltak a Deák térről induló, a Kossuth térig tartó tüntetésen, amelynek kapcsán Nagy Attila Tibor politológust is kérdeztük, vele beszélgetünk most. Képzelje el, hogy én már a Facebookon láttam, hogy ott van, Deák Dániel kitette a Facebookra, hogy a baloldal szellemi holdudvara is képviselteti magát, meg őről egy nem tőle előnyös fotó, tehát nem tudom, hogy készül, de akkor a kérdésem az, hogy mikor döntött el, hogy elmegy a tüntetésre, és mit várt, és mit tapasztalt? Valószínűleg a nap miatt hunyorogtam egy kicsit, de az jutott eszembe, hogy olyan kár, hogy Deák Danival nem csináltunk egy közös selfit. Annyira megnéztem volna, hogy a tüntetők ezt akkor hogyan fogadták volna, hogy a ketten együtt csináltunk volna egy közös selfit. Úgyhogy ezt üzenem Deák Daninak. Amúgy meg én azért nem pusztán az elméleti, meg a leírt sajtótudósítások alapján történő elemzéstek vagyok a híve. Én a személyes tapasztalatot is fontosnak tartom, és nem mondom, hogy minden ilyen rendezvényre kimegyek, néha azért győz a lustaság, meg más dolga is van az embernek, de most azért úgy alakult, hogy el tudtam jönni, és tudtam, hogy ez egy nagy tüntetés lesz, és meg akartam tapasztalni, hogy tényleg nagy tüntetés lesz-e, tényleg meg akartam tapasztalni a hangulatot is, és volt lehetőségem, miután többen megszólítottak, tüntetőkkel beszélni, tehát én azt gondolom, hogy az elemzői tevékenységhez az is hozzátartozik, hogyha az ember időnként saját maga tapasztalja meg, hogy mi történik valójában, és ennek megfelelően én már, amikor elhangzott az, hogy Magyar Péter április 6-án tüntetést akar tartani, én akkor elhatároztam, hogy szeretnék eljönni, hiszen meg kell tapasztalnom, hogy Magyarország elmúlt 14 éveinek a vélhetően egyik legnagyobb, vagy talán a legnagyobb ellenzéki tüntetése hogyan zajlott le. Akkor amellett, hogy figyelt, lett-e a megfigyelőből szimpatizás? Addig, amíg én elemzői feladatot vállalok, addig nem szeretném a pártpreferenciámat a nyilvánossággal közölni. A szavazófülke magányában szeretném ezt megtenni, bár aki azért jobban figyelte a tevékenységemet, az tudja, hogy Magyar Péterrel szemben is megfogalmaztam kritikát. Igen, sőt itt nálunk is többször. Így van, sőt még önöknél is, és azt kell, hogy mondjam, hogy az kritikámat azt fenntartom ezen tüntetés után is, de hát természetesen az azért kiderült Magyar Péterről, hogy
hihetetlenül sok embert képes volt rávenni arra, hogy a szabad idejének egy részét feláldozva eljön ide, sőt ugye akik vidékről jöttek, pénzt is áldoztak, hogy egy ilyen nagy tüntetésnek legyenek a részesei, és azért az, hogy egy politikus erre rá tud venni 100 000, 200 000 embert is, az egy egyértelműen érdemi politikai teljesítmény Magyar Péter részéről. Ez kár volna tőle eltagadni, tehát én azért igyekszem a kritikám mellett is, és a meglehetősen komoly erkölcsi fenntartásom mellett is azért Magyar Péternek nem csak a negatív oldalát kiemelni, hanem azt is, amire képes, amilyen teljesítményt fel tud mutatni, és az az igazság királyul, hogy az elmúlt 14 évben nem volt olyan ellenzéki párt, amelyik képes lett volna ekkora tömeget ilyen gyors idő alatt utcára vezényelni, tehát ezt a teljesítmény fölösleges volna megtagadni Magyar Pétertől. Pont a tüntetés előtt egy nappal a Nézőpont Intézetnek kijött egy olyan felmérése, aminek az a címe, hogy Magyar Péter nem a Fideszt gyengíti, és ott ugye azt mutatja az ábra, hogy inkább az ellenzéki pártoktól vitt el Magyar Péter szavazatokat. Ehhez képest kérdezem, hogy ön, aki ott van a tömegben, milyen típusú emberekkel találkozott, fideszesekkel, nem fideszesekkel, inkább az ellenzékiek voltak amúgy is többségben. Hogy alakult a tüntetőknek az összetétele? Nem kérdeztem meg senkitől a pártállását. Én alapvetően akikkel beszéltem, az volt a benyomásom, hogy szeretik Magyar Pétert már most. Akadtak olyanok, akik nagyon lelkesedtek érte. Azt nem kérdeztem meg, hogy korábban ők melyik párt mellett voltak. Azt viszont meg tudom önnek mondani, hogy zömében fiatalok és középkorúak jelentek meg. Akkor nem a hagyományos tüntetés résztvevőket láttuk itt most. Hát attól függ, hogy éppen milyen tüntetésről beszélünk, hogy a balosok tüntetésén február 25-én én inkább alapvetően időseket láttam. Tehát azt gondolom, hogy a Nézőpont, illetve a Republikon intézet kutatásainak annyi valóság alapja biztos lehet, hogy Magyar Péter hívei alapvetően nem az MSZP-ből és a Demokratikus Koalícióból jönnek, hanem inkább a Momentum, Kutyapárt és a bizonytalanok, tehát akik mondjuk nem akartak korábban egyetlen egy pártra sem szavazni. Ebben sok igazság lehet, tehát ebben a két kutatásban ennyi igazság biztos van. Igazából ma június 9-én jön el természetesen az igazság napja, illetve estéje, de azt gondolom, hogy a tüntetők korösszetőiteléből én azt a következtetést vonom le, hogy valószínűleg a bizonytalanok, egykori momentumosok, egykori kutyapártosok lehettek elsősorban itt. Azért gondolom, hogy baloldali szavazók kevésbé, mert ugye a baloldali szavazók alapvetően az idősebbekből kerülnek ki. Ez a Demokratikus Koalícióra meg is úgy nagyjából igaz. Úgyhogy ennyiben meg tudom erősíteni a két kutató az eredményét. Ezzel párhuzamosan azt is lehetett látni, hogy ugye voltak más felszólalók is, ott volt például a Szigetszentmiklósi polgármester, akinek az volt a fő üzenete, hogy ezek ugyanazok, és ő többségében az ellenzéki pártokat, illetve a DK-t kritizálta és fogalmazott meg kőkemény kritikákat ezzel kapcsolatban. Amikor ez a felszólalás például elhangzott, akkor azt a tömeg láthatóan jól fogadta, vagy ott például hozott megosztottságot olyan szempontból, hogy azok, akik esetleg szimpatizánsok, vagy szimpatizálnak a DK-val, a baloldallal, ők ezen felháborodtak, vagy ezen a tüntetésen láthatóan ilyenek nem voltak, vagy akik voltak, inkább emellé a Magyar Péter, vagy éppen Nagy János, a Szigetszentmiklósi polgármester narratívája mellé álltak. Jól, de voltak, akik örömmel fogadták ezeket a mondatokat. Itt azért a Magyar Péter beszédéből is érezhető volt, meg a tüntetés hangulatából, hogy alapvetően egy elitellenes demonstráció volt, tehát az ország jelenlegi elitje elleni demonstráció is volt egyúttal, tehát ezek ugyanazok. Ez azt jelenti,
hogy mindenki menjen a csudába, aki eddig volt. Tehát akár Fidesz volt, akár Gyurcsány, akár más is, azok, bocsánat, csak közben egy demonstráló beszélt hozzám, mert felismert, hát elnézést, hogy most ezt mondjam, de elég sokan felismertek engem a tévéből, meg innen-onnan, és most például véletlenül egy ilyen tüntető szólt nekem, csak hogy a hallgatók tudják hova tenni, hogy mi volt ez a beszűrődő zaj. Szóval azért én éreztem egy erőteljes elitellenességet, tehát hogy se Gyurcsány, se Orbán feeling. Tehát ez azért eléggé végigvonult akár ennek a polgármesternek a beszédében, akár pedig Magyar Péter beszédében, és ez nem egy rossz stratégia, tehát... De nem egy veszélyes stratégia? Mert ugye nekem ez volt a nagy kérdés, hogy itt Magyar Péter mellett fognak most elmenni az emberek tüntetni, vagy a Fidesz és Orbán Viktor ellen, mert a kettő nem ugyanaz? Hát de most ugyanaz, ilyen értelemben, tehát azért megkaphatták az Orbán ellenességet is a tüntetők, megkaphatták a Gyurcsány ellenességet, és megkaphatták a Magyar Péter pártiságot is, tehát láthatták nagy tapsogattal, amikor beharangozták, hogy ő fog most beszélni, tehát azért már kezd kialakulni egyfajta ilyen Magyar Péter szeretet, illetve ez már ki is alakult, bocsánat, korrigálnom kell magam, tehát már most van egy ilyen Magyar Péter rajongás, Magyar Péter szeretet, és az érezhető volt a tüntetése. És miközben Magyar Péter tüntet, közben kampányol a Fidesz is. Hogy hogyan, az nagy kérdés, de Szentkirályi Alexandrának, a Budapest főpolgármester jelöltjének, fideszes főpolgármester jelöltjének elindult a kampánya. Többek között erről kérdeztük Tarlós Istvánt, Budapest korábbi főpolgármesterét. Én azt nyilatkoztam kezdettől fogva, hogy Alexandrának egy pozitív kampány kell csinálnia. Ha ebben nem segítenek neki, annak meg kell fejteni az okát. Hát valóban úgy néz ki egyenlőre, bár nem tudom, hogy az Illatos úti macskatelep mennyire képezi hangsúlyos részét a várospolitikának, meg nem tudom, ez számomra egy új információ, hogy Vitézi Dávidnak álmatlan éjszakái vannak az Illatos úti macskák miatt, mindig új oldaláról ismerem meg. Hát legalább kiderül, hogy nem csak a közlekedéshez ért. Hanem a macskákhoz is. Az állatvédelem az egy fontos dolog. A városvédelem? Az állatvédelem. Persze egy fontos dolog, hát nézze, a kampányígéretek, én több mint 30 évet eltöltöttem a várospolitikában. 25 évig voltam polgármester, illetve főpolgármester. Ismerem a kampányok lélektanát is. Hát azért a kampányígéretek, ezt minden iskolás gyerek tudja már a lelke mélyén, nem elsősorban azért vannak, hogy azokat betartsák, hanem azért, hogy megnyerjék velük a választásokat. Vitézi Dávid világéletében semmi mással nem foglalkozott, mint a közlekedéssel. Hát egy kampányban itt fog mondani mindenfélét. Nem az a lényeg az, amit ön mondott. Hogy Vitézi ügyesen igyekszik kampányolni, és pozitív. Többé, máskor kevésbé fontos, pozitív üzeneteket kombinál bele a kampányába. Ezt kellene az Alexandrának is csinálni, ha ebben nem segítenek neki, akkor valami hiba van a rendszerben, mert ezzel, hogy Gyurcsányt meg Karácsonyt kritizáljuk egyfolytában, meg dollárbaloldalazunk, ezzel nem lehet Budapesten választást nyerni. Tehát aki a kampánystábja Szandrának, mert én nem vagyok a kampánystábjában, és ilyet nem, neki szívesen beszéltek egyébként a jelöltsége óta? Hogy ne többször beszélünk, de én a kampányban direkt módon nem veszek részt, nem is volna ízléses, és nincs is ilyen ambícióm, de amit kér, abba segítek neki. Elmondtam neki is utóbb már kétszer, pozitív üzenetek kellenek. Mert ami most folyik pillanatnyilag, az Vitézit emelgeti, az Alexandrát pedig süllyeszti. Holott városvezetői gyakorlata neki van, mert a Vitézinek az nincs. Vitézi jól beszél angolul, az Alexandra több nyelven beszél. Az Alexandra rálátott a főpolgármester helyette, 5 évig volt főpolgármester helyett, tehát most elindult egy kicsit ilyen, én nem azt mondom, hogy egy karizmatikus személyiség, de elindult egy ilyen aláértékelési kampány a személyével
kapcsolatban, ami ráadásul nem is fedi az igazságot. Hát jó, de azért indult el, mert ahogy most ezt beszéljük, hogy ha arról beszél, hogy Gyurcsány meg ilyenek, abban nem derül ki, hogy oké, de mi van Budapesten. Van. Ez egyelőre egy rossz kampány, és ha ezt folytatja a stábja, akkor nem segít neki. Neki egy pozitív kampány való, a személyiségéhez se nagyon illik a támadó politika. Akkor egyébként Szentkirályi Alexandra nem ilyen? Mit csinál? Tehát nem ilyen? Ami most ezekből a videókból kijön? Hogy jel? Hogy nem ilyen Szentkirályi Alexandra? Nem, ő nem egy támadó személyiség. Ő nagyon-nagyon jól intézte, és otthon volt a humán ügyekben. Ugye felmerült ez a nagyon rossz indulatú híresztelés is, hogy ennek a szerencsétlen módon 3 évvel később javasolt pedofil igazgatónak ezt az elég jelentéktelen kitüntetést, ez az ember el volt tüntetve egy hosszú lista 24. helyén egyébként ezzel a Bárci díjjal. Számomra is elég érthetetlen, ami történt, de most nem ez a lényeg. Erről múltkor úgy is beszélt. Hogy ő adta át ezt a kitűnt. Ne haragudjon, az Alexandrának fogalma sem volt arról, hogy ez az ember rajta van ezen a listán. A humán, kisebb jelentőségi humán kitüntetéseket mindig is ő adta át, annak előtte és annak utána. Ez egy nettó gonoszság valamilyen jelentőséget tulajdonít, egy kommunikációs tartományban ügyesen és gonoszul felhasználható, de a valósághoz semmi köze nincsen. Tehát a lényeg az, hogy ő teljesen otthon van a humán területen, konyít valamit a cégvezetésekhez is, konyít valamit a üzemeltetéshez is, egy kicsit belelátott azért a fejlesztésekbe is. Hát Vitézi Dávid nekem nem mondja senki, nézze, ahol én ott voltam, és én irányítottam a rendszert, azért ott nekem senki nem mondja meg, hogy jobban tudja, hogy mi történt, mint én. A Dávid a közlekedésen kívül semmi más iránt nem mutatott érdeklődést. Ugye erre Ungár Péter ugyanebben a székben azt mondta, hogy ő most rengeteget beszélt Vitézi Dáviddal, és hogy ő egy kiváló urbanisztikai vízióval rendelkező szakember az élet minden területén, a kultúrától kezdve az állatvédelmen át a közlekedésen keresztül a lakhatásig. Hát, hogy Vitézi Dávid most ezekből a kérdésekből kommunikáció szinten felkészül, ő nagyon jól kommunikál egyébként, és ebből a közvélemény előtt rajzol egy képet magáról, ezt én el tudom képzelni. Ungár Pétert én értékelem, soha nem volt semmi bajom vele, de hadd mondjak önnek valamit, ami az én teóriám, és nem állítom, hogy ez tény, de mivel az én véleményem, ezért hangsúlyosan véleményként elmondom. Ahogy Dávidról is véleményt fogalmaztam meg az én tapasztalataim alapján. Meg hát lényegében azért tényeket is, amiket itt az ellenőrizhető dátumokkal elmondtam. Ez az ő 3-as metrós története, ez előttem egy nagyon sötét történet egyébként, és nem tudom, hogy mi az, amiben igazat mond, mi az, amiben nem. De hogy nem ismerhette a pályázatokat, az biztos. Szóval azért az is egy érdekes dolog, ha az Alexandrát netán visszaléptetni a Fidesz. Én a Fideszben szándékosan senkivel nem beszéltem erről a kérdésről, mert nem kérdeztek meg, és amit én mondok, az nem a Fidesz véleménye. Én a Fidesz gondolkodói köréhez tartozom, de nem a Fidesz véleményét mondom, nem voltam a párt tagja, most se vagyok az. Ez az én véleményem, és nem a Fideszé, és senki nem hatalmazott fel arra, legkevésbé a miniszterelnök úr, én a Fidesz nevében beszéljek. De ez önmagában egy érdekes dolog, hogyha Alexandra visszalép, és úgy néz ki kifelé, hogy a Vitézi javára húzzák vissza, akkor most az lesz, hogy a Vitézi az ő 20 éves fideszes előéletével egyrészt azt mondják, hogy egy harmadik utas, bölcs reálpolitikus, másrészt pedig úgy fog kinézni, hogy a Fidesznek is egy olyan ellenzéki pártnak a jelöltje, amelyiknek a társelnöke jó előre leszögezte, hogy a Fidesszel szóba se fog állni. Most akkor a közgyűlésben nem lesz el a Vitézinek egy kis problémája, hogy most merre fog szabadni? De a közgyűlésben nem a közgyűlési többség a lényeg, és akkor... Mondom ezt is, ez itt a másik probléma, szóval nekem egy teljesen zavaros kép, ami most előállt, na de az én véleményem az, amire azt mondtam önnek, hogy ez szigorúan az én magánvéleményem, semmi több,
hogy csak a józan logika alapján kétségtelen, hogy Vitézi Dávidnak a szavazat szerző képessége sokkal jobb, mint az LMP-nek. Nem lehet az, hogy az LMP-nek nem is az a fontos, hogy a Vitézi polgármester legyen, hanem hogy a Vitézi a hátán bevigye az LMP-t valahogy a közgyűlésbe. Annyira logikátlan gondolat ez? Hát vagy egy win-win szituáció, hogy a Vitézi Dávid azt mondta, hogy ő be is ül a közgyűlésbe, mert hogy mondjuk ha egy listás hely van, akkor nyilván, ha meg nem, akkor is, hogy a listát ő fogja vezetni, és hogy ő fel is, ezt én megkérdeztem tőle, és hogy igen, ugye úgy van a lista, hogy az LMP és a Vitézi Dáviddal Budapestért Egyesület közösen. Az LMP-ből hány ember fog arról a listáról bekerülni közgyűlésbe? Hát ez a választási matek kérdése, hogy vajon... Ott tud az LMP többséget alkotni? Hát többséget nyilván nem. A karácsonyféle DK-sok, ha Karácsonyt kipöcköli, akkor fognak Vitézivel szembe támogatóan fellépni? Ha ő neki semmi köze a Fideszhez, sőt most erősen elkezdte hirtelen kritizálni a Fideszt, akkor ha ez tényleg így van, várható, hogy a Fidesz mögé fog állni? Hát micsoda ígéret ez? Hát ne haragudjon, ezek nem érzelmek a részemről, ezek tisztán logikai következtetések, amiket most hiába fognak haragudni rám a Vitézi pártiak kommentelői, hiába fognak engem gyalázni a kommentjeikbe. Hát itt nem rólam van szó. Ezeket tessék logikailag végig gondolni, a jó részük ellenőrizhető, amiről én most itt egyébként nem tagadottan az Alexandra védelmében reagáltam az ön felvetésére. Hát mi az, ami, azt nézzék meg, mi az, ami ebből nem igaz, vagy nem logikus. Nem, ez... Hogy tarlós öreg, meg mit tudom én, így meg úgy, ne haragudjon, ezek indulati megnyilvánulások, de ezeknek se a valósághoz, sem pedig a jövőhöz nincs semmi köze. Szerintem a valóság, vagy a realitás az alternatívának a kérdése. Tehát, hogyha Szentkirályi Alexandrától hallanánk azt, hogy egyébként ő mit akar Budapesttel kezdeni, és azt olyan magas szinten adna elő, mint Vitézi Dávid adja elő, és nem pártpolitikáról beszélni, azért azt látom, hogy alapvetően a budapestieket azért aztán majd meglátjuk a választásokon, de hogy az érdekli azért elsősorban, hogy el lesz-e szállítva a személy, meg hogy a szemét, meg hogy a peremkerületeken hogy fognak közlekedni, és jelenleg ezt Vitézi Dávid sokkal jobban artikulálja, mint Szentkirályi Alexandra. Amit mond, az igaz. Hozzáteszem, hogy azt mondja, hogy azon a szinten, hát nézze, ilyen kampányba, az ilyen interjúkban azért ezekről a szakmai kérdésekről nem lehet ám olyan magas szinten beszélni. Hát inkább azt mondanám, hogy Dávid ügyesen kommunikál, ahhoz egy tömörített anyagot elég egy ilyen témakörben elolvasni, és a Dávidnak fantasztikus memóriája van. Ez nem kérdés, de ugye most, ha egy kicsit átérhetünk Vitézi Dávidról Szentkirályi Alexandrára, akkor ott meg azt látjuk, hogy sokkal egyszerűbb üzenetekkel megy. Egyetértettünk. Ez így van, szerkesztő úr, önnek teljesen igaza van. Ha a kampánystábja nem fog változtatni a Szandra kampány kommunikációján, akkor ebből semmi nem fog kiderülni, vagy kijönni. Itt a kérdés az, hogy változtatnak-e vagy nem, és ha nem változtatnak, akkor miért nem változtatnak? Mert ez nem kell akadémikusnak lenni egyébként, már ne vegye rossz néven, hogy azt megállapítsák, amit ön megállapított, mert ez a napnál is világosabb. Tehát ha ezt egy kampánystáb nem látja, akkor az a kampánystáb valamiért ezt nem akarja látni. Illetve az van, hogy ez volt a felvezető. Tehát nyilván, amikor az ember belép egy ajtón, akkor ott azonnal kialakul egy benyomás róla. Most, ha így indul egy kampány, akkor például utána még vissza lehet csinálni? Nem az van, hogy már alapvetően averziókkal indulnak az emberek? Azért ennyire ne segítsen már Vitézinek, hát még 2 hónap van a kampány. Ez nem sok idő. Hát ahhoz képest, hogy mikor ki lett jelölt, ahhoz képest azért ez elegendő idő még, tehát amennyi idő, és a hivatalos kampány még el se indult, ne felejts el. Most pedig professzor dr. Hak Péter egyetemi tanár, az ELTE büntetőeljárás jogi és büntetés végrehajtási jogi tanszékének tanszékvezetője következik, akivel annak kapcsán beszélgetünk, hogy törvénymódosítással tenni lehetővé a kormány, hogy az igazságügyi miniszter belenézhessen az ügyészségi iratokba. Erről kérdezzük tehát Hak Pétert.
Ugye az az indok, hogy a legfőbb ügyész az igazságügyi miniszter rendelkezésére bocsáthatja az anonimizált ügyészségi határozatokat, a jogalkotás előkészítése, továbbá a jogszabályok hatályosulásának vizsgálata céljából. Sokan ezt úgy fordítják le, hogy a Werner Schadl ügyben ugye volt egy vita arról, hogy most akkor a ügyészségre bemehetnek-e, a kormány tagjai megnézhetik-e az iratokat, és hogy ez az ügy ezzel függ össze. Szerinted ez az ügy ezzel függ össze? Hát erősen fennáll a gyanú, hiszen ugye ezt nyilvánvalóan tudjuk, hogy az igazságügyminisztérium apparátusa az nem egy kutatóintézet, tehát nem arra vannak kiképezve az ott dolgozó emberek, hogy a jogszabályokhoz szükséges gyakorlati döntéseket elemezzenek. Erre vannak kutatóintézetek, ugye például az ügyészségnek van egy saját kutatóintézete, az Országos Kriminológiai Intézet, tehát ha a kormánynak az a szándéka, és ez egy jogos igény, hogy megnézzék, hogy a parlament által elfogadott törvények hogyan működnek a gyakorlatban, akkor megrendelhették ezt a kutatást az Országos Kriminológiai Intézettől, de az akadémiának is van jogi kutatóintézete, a Jogtudományi Intézet, és van 8 jogi kar az országon, ahol minden jogi karon dolgoznak kutatók, akik ezekre a kérdésekre adekvát válaszokat kaphatnának, tehát ők, hogy mondjam, mindenfajta gyanún felülálló módon tudnának esetleg határozatokat, konkrét eljárásokat elemezni, és abból adatokat gyűjteni, és ezeket az adatokat a kormány rendelkezésére tudnák bocsátani, esetleg saját következtetéseikkel együtt. Tehát így első ránézésre nem látszik feltétlenül indokoltnak, hogy folyamatban lévő büntető ügyekben a kormány az ügyészség határozatait megismerje és azokhoz hozzáférjen, még ha olyan határozatok is, mint ahogy ez a szabály mondja, amiket már további jogszabállyal, további jogorvoslattal nem lehet megtámadni, vagy nem lehet megváltoztatni. Ugye ezek folyamatban lévő ügyekben a kormány számára nyújtanak bepillantási lehetőséget, ami mindenképpen hát ellentmond annak az ügyészségi koncepciónak, amit éppen a jelenlegi parlamenti többséget alkotó pártok fogadtak el 2011-ben, hogy az ügyészség az egy független, legalábbis formálisan független szerv legyen. Ugye a javaslatban tényleg azt írják egyébként, hogy azért lenne jó, ha az igazságügyi miniszter megkaphatná az eddig zártan kezelt ügyészségi határozatokat, mert az segítene a jogalkotásban. Azon hallgatóink kedvéért, akik nem feltétlenül tudják, hogy mi egyáltalán az, hogy ügyészségi határozat, tudnál lemondani olyan gyakorlati példát, hogy ilyenkor milyen határozatok keletkeznek, és a kormány mit kapna meg a jövőben, vagy az igazságügyi miniszter mit kapna meg a jövőben? Ugye a hatályos büntetőeljárási törvény szerint is a büntetőeljárásnak 2 nagy szakasza van. Az első szakasza a nyomozás megindulásától a vádemelésig tartó szakasz, a második szakasz pedig a bírósági szakasz a vádemelés után, amikor a bíróság a vád alapján elbírálja a megvádolt személynek a büntetőjogi felelősségét. Most ugye ennek az eljárásnak a második szakasza, a bírósági szakasza az nyilvános, a tárgyalások elsöprő többségén a hallgatóság részt vehet, meghallgathatja, hogy mi hangzik el a vádiratban, vagy mi szerepel a vádiratban, tanulja lehet a vádlottak kihallgatásának, a tanúk kihallgatásának, szakértők meghallgatásának, és így tovább. Tehát hagyományosan ez egyébként nem csak a hatályos törvényben van így, hanem a hagyományos európai, kontinentális büntető eljárásokban a tárgyalási szakasz az, ami nyilvános. Ugye azt megelőző szakasz, a vádemelést megelőző szakasz, az nem nyilvános. Ugye az itteni iratokhoz nem lehet hozzáférni, sem a sajtó, sem más, csak az eljáró hatóságok, illetőleg az érintett személyek ismerhetik meg, tehát a gyanúsított, a védője, illetőleg hát nyilván mindazok, akiket kihallgatnak, a saját kihallgatásukról készült anyagokat ismerhetik meg. Ugye ez így van felépítve, tehát több mint 100 éve
az igazságszolgáltatás európai rendszere. Ebben az első szakaszban, amikor mielőtt a vádemelés megtörténik, a hatályos törvény szerint az ügynek az ura az ügyészség, ugye az eljárásnak abban a szakaszában, amikor még nem tudják, hogy kivel szemben folyik az eljárást, ezt felderítési szakasznak hívja a törvény. A felderítés során az ügyészség felügyeli a rendőrségnek a munkáját, és a felderítést alapvetően a rendőrség végzi. Miután megtalálták a gyanúsítottat, tehát úgynevezett megalapozott gyanút lehet megállapítani, ami egy személyre irányul, hogy ki az, aki elkövethette a bűncselekményt, akkor következik a vizsgálati szakasz a hatályos törvény szerint. Ebben a vizsgálati szakaszban az ügyészség irányítja a nyomozást. Most ez azt jelenti, hogy az ügyészség egy sor határozatot hozhat, ugye utasítást adhat a nyomozó hatóságoknak bizonyos eljárási cselekményekre, ő maga eljárási cselekményeket végezhet, ugye ezek az eljárási cselekmények bizonyos személyeknek a kihallgatása, kutatás, ugye régi nevé házkutatás, ma a törvény kutatásnak nevezi, gépkocsit, bármit át lehet kutatni, lefoglalni bizonyos iratokat, tárgyakat. Ugye ezekről mind az ügyészség határozhat, vagy az ügyészség adhat utasítást erre a nyomozóhatóságnak. Ebben a szakaszban, a vádemelést megelőző nyomozási szakaszban a kivételes az, hogy bíró dönt kérdésekben. Ugye bíró dönt a legsúlyosabb személyi szabadságot korlátozó kényszerítő intézkedésekről, letartóztatásról, bűnügyi felügyeletről, távoltartásról, előzetes kényszergyógykezelésről, és bíró dönt a lehallgatásokról, tehát az úgynevezett nem csak a lehallgatás, hanem a bírói engedélyes leplezett eszközökről. De a többi kérdésben alapvetően a nyomozóhatóság és az ügyészség dönthet, a kettőjük közül első helyen az ügyészség. Itt az ügyészség dönthet akár az eljárás leállításáról is? Abszolút, így van. Tehát a nyomozás, ugye a feljelentés elutasításáról is dönthet, ugye ha a nyomozóhatóság elrendeli a nyomozást, és valaki ez ellen panasszal él, akkor, vagy pontosabban hát ugye gyanúsítást közölnek valakivel, és ezzel szemben a gyanúsított panasszal él, akkor a panasz elbírálása keretében az ügyészség megszüntetheti a nyomozást. Ugye a panaszokat, a nyomozóhatóság határozatai, intézkedései elleni panaszokat az ügyészség bírálja felül, tehát adhat utasítást bármikor a nyomozás határidőben történő megszüntetésére vagy befejezésére, adhat utasítást a nyomozóhatóságnak arra, hogy bizonyos gyanúsítottakkal szemben szüntesse meg a nyomozást, adhat utasítást arra, hogy valakit gyanúsítottként hallgasson ki. Tehát eléggé, ugye az irányítási jogkörben, a vizsgálati szakaszban, az irányítási jogkörben gyakorlatilag hát teljes körben minden határozatra és intézkedésre adhat utasítást, illetve ő maga is meghozhatja ezeket.